Örömmel üdvözöllek benneteket, koncertoval együtt, ugye az M3 autóparkban vagyunk, ahol egy Kia Sportage-et fogunk megnézni, ráadásul egy 2008-as benzines, 2000-es benzines, 140 lóerős, és 2020 harmadik hóiban műszaki, tehát friss műszaki is a járgány. A szervizkönyve itt van, végvezetett márka szervizes szervizkönyv, ezt Feri és Peti kollégáinkkal, szakértőinkkel már megvizslattuk. Raktak bele egy halom légzsákot, mert van elől oldalt és függöny légzsákunk a szerkezetünkben. Tempomat is, megvan a két eredeti gyári kulcs távirányítókkal együtt. A zene jól szól, de ezt most kicsit lehakítom nektek. Van egy digitális óránk itt, manuális klímánk, a zene azt ugye mutattuk, USB és AUX csatlakozós. Ezen kívül ugye 178.610 km futott. Még újra fogom indítani nektek, mert van itt menet stabilizátor jobb oldalon, és az ABS lámpa is szépen el is alszik benne azonnal. A menet stabilizátor az kikapcsolható, bekapcsolható, az ablakok elektromosan kezelhetők, minden 4 darab, és a tükrök is. Fényszóró magasságállítás, és a belsejét mutatom nektek, könyöktámasz, oldallégzsákok, állítható magasságú ülés, és kormányosztó. Ez egy limitált szilles, 2008-as EB-re volt gyártva az autó, legalábbis így a felszereltség ügyileg ezt találták ki. Tetején tetősint találtok, és gyári Kia alufelniken jó állapotú hangok, gumik vannak. A lökhárítókban található tolató szenzor, teljesen szép és mutatós darab. Ez egy nagyon jó pofa dolog, külön lehet nyitni az üveget, és külön lehet nyitni az komplet, a teljes ugye, ajtót. Hátuljában a csomagtérháló, a rolló és a dönthető üléseket látjátok, és hogyha itt vagyunk, itt már meg is tudjuk nézni, ugye a függöny légzsáknak a hátsó ikonját láttok ott fönt. Tehát másik jobb oldala, tehát az egyik jobb oldala, a másik a bal oldala volt. Kötvényszorot találtok itt még rajta, szép lámpatesteket. Mindkét lámpa rendben van, a kötvényszórók is, és már csak a motorját kéne meghallgatnunk. De itt van még mindig érdekesség, mert találtam benne itt egy Kia szervizes címkét, ez 2017. hetedik hónál 170 ezer kilométerről szól, és még van itt egy másik, ez 2013 vagy vezérlés cseréről. Így ketyerészik a motorja, azt gondolom teljesen rendben van. Ezt ki is fogjuk próbálni, ha van kedvetek, tartsatok velünk, egy rövid próbakört fogunk tenni ezzel az autóval, tehát kis mellékutcába elmegyünk, és aztán megnézzük, hogy viselkedik ez a szerkezet. Tartsatok velünk, a viszontlátásra!